Heszed meg a Bethesda termékeket! Owen McKendrick termékek a videósport.hu oldalon. Hello! De tuti ismered Owent? Hol a lány? Az Égssugárúton. Nem igaz, mert onnan jöttem! Miért hazudsz? Nekem hazudsz! Hova raktad? Owen, hova raktad? Ki az az Owen? Állandóan ezt mondják rám. Ki a picsa az az Owen? Hol a lány? Nem tudom. Itt. Ez Pikachu! Te hülyének nézel engem? Pikachu! Umbreon. Nem tudom a kurva nyakamat fordítani, mert kurvára fáj! Hol a lány? Kap be te! Batmannek azt, hogy kap be! Hey! Hey! Ne gépesz! Gépesz! Batman! Nem Batman! Hol a lány? Ne haragudj, hogy így megkérdezem, de tudsz egy olyan helyet, ahol meg lehet szerelni a kocsit? Lerobbant a Batmobil. Szóval tudsz. Akkor légy szíves, írd meg a batmankukac@gmail.com-ra, jó? Téged ismerlek. Te vagy a... Pú? Nem a Pú vagy. Leesett a fülemről a füles is. Elraboltak egy lányt. Hol a lány? Jól beszélgettünk. Hol a lány? Nálad van a lány? Tőled jön a Batman jel. Jeleztél, itt vagyok, csak nem tudtam jönni. Lerobbant a kocsi, emiatt nem tudtam jönni, de itt vagyok. Gondoltam, az internet olyan gyors mostanában. Milyen Owen? Megint ez a picsa Owen. Nem Owen vagyok, hanem Batman. Batman Kendry. Majdnem hasonlít. Jó a hajad. Én is megmutatnám, de nem tudom. Te vagy elrabolva, már megyek. Megyek érted, ne aggódj. Megkaptam a Batman jelet. Tudom, hogy hol vagy. Joker van a háttérben. Ez egy mosógépből csetort elnetévozik. Neked van szükséged segítségre. Jövök. Csak lerobbant az autó. De már úton vagyok. Remélem nem történt semmi baj. Ha történt, akkor szólok Robinnak. Már hívom is Robint. Robin! Jaj ne, ez bújtatott szponzoráció lesz. Miért nem szóltál rám? Köszönöm. Csörög. Megint itt van. És a hajad még mindig rosszul áll, bro. Most már jól áll. Nézd, jó szponzor, várjál, ott a szponzor, Bújtatott szponzoráció. Megtalálok. Ott az Owen McKendrick. Tudtam, hogy bújtatott szponzoráció lesz a videódban. Megkereslek. A bújtatott szponzorációk miatt levadászlak. Ez vagy te, ez vagyok én. Eljön értem Batman. Közben csúszik a fejemre a füles. Help, asszony. Hú, de jó. Helpelj, asszony. Köszönöm szépen. Ne neves. Néha Batmannek is kell segítség. Nem látok. Most már látok. Jesus Christ. Nem tudom, hogy ez ki. Ezt miért mutattad meg Batmannek? Owen McKendryt kell levadászni. Levadászom. Bambuk vannak a hátad mögött. Bambuszfák. Azt mondtam, hogy fák, asszony, nem az a fák, hanem fák. Tehát fák, akik kint vannak. Fák nőttek odakint. Van zsédavos bögréd. Elmegyek Dávidhoz, és megmondom neki, hogy te egy frankó néző vagy. A Batmobilba! Hello! Szóval. Hol a lány? Milyen lány? Elvileg elraboltak egy lányt. És az előbb küldték a Batman jelet. Tőled jön. Hol a lány? Hova dugtad? Szóval. Nem, én Ott Batman van vagyok. mögött. Én nem rosszul vagyok. Én Batman. Ott van mögötted. A lány. Igen. Az az asszonyom, ne szívas. Hát akkor megtaláltad, nigger. Honnan tudod, hogy nigger vagyok? Nem is Látom. látod a bőröm színét. De. Photoshop. Batman! Jesszus, mekkora... A csöcsöket tedd el már most! Mindenféleképpen! Azt mondjátok meg, hova rejtettétek a lányt! Tőletek jön a Batman jel! Tudom, hogy ti vagytok! Joker megint? Elmegy a hangom. Joker? Mikor röhögtek ki, utána a Batman kiröhögték? A Batmobilba! Ne fotózzál, nem tudhatják meg, hogy Batman létezik!
Telefonozok, te hülye! Persze! Nekem nem mond! Mindenki ezt mondja, aztán azt látom! Batman újra lecsapott! Mert mindenki azt mondja, csak fotó! Közben meg Batman! Ész akkor? Valószínűleg ész. Akkor gyere már erre felénk. Baj van? Már megyek! De baj van. Nem sült ki a kolbász egyedül. Annyi a probléma, hogy nincs rajtam szokni! Tudom, hogy te rejtetted el, fogva tartod, megyek érted, Batman! Igen, mondjad, hallgatom! Lagol a neted! Későn ér ide, mire eljut, amit mondasz, én már ott vagyok. Megint a Batmobilba, segíts asszony! Boxerben vagyok, ne lássák! Miért nyom el minket mindenki benti? Megmondod? Hello, megvagy! Hol a lány? Ja, itt van 2 is, nagyszerű! Minden rendben? Batman! Ott van! Tudtam, hogy végre egy rajongóval is találkozok! Ez az! Yeah! Yeah! Érted? Nem vagyok egyedül, asszony! Szeretik Batman! Látod, megmondtam, Bendi! Mióta szereted Batman? Mióta megszülettem, azóta kötök. Toltartóm is Batmanes, mindenem Batmanes. Ő egy igazi fan, de akkor nem vagy bajba. Jó van, mert akkor nem indulok el. Amúgy is szar a kocsi, most nem tudnék beleülni. Úgy voltam vele, hogy az internet gyorsabb, úgyhogy itt megbeszéljük. Ha minden rendben van, akkor nem megyek. Olyannyira nem vettem komolyan, hogy még gatya sincs rajtam. Elrabolt. Kacsa! Ki rabolt el? Te voltál! Tudtam, hogy te vagy a dolgok mögött. Kurvára nem kapok levegőt. Én vagyok a dolgok mögött. Te vagy a gonosz. Elraboltad a lányt. Ott a lány. Hol a lány? Engem raboltak el. Jaj, te vagy az, akit elraboltak. Akkor engem átbasztak. 36. vagy a listán. Ó, király. Most elvetted a kedvemet az egésztől, asszony. Köszönöm szépen. Azért van valami, amitől Batman is beszarik, az ez. Persze, hogy ismersz. Batman mindenki ismeri. Már megint ez az Owen. Kepecsem az az Owen. Állandóan ez az Owen-nel jönnek. Én tudom ki az. Egy seg. Jó volt a Ronaldo paródia. Mi a rossz faszról beszélsz nekem? Milyen Ronaldo paródia? Azt a kurva. Bercsényi Győr! Azt hitted, nem talállak meg. Pedig a Batman jel nálad van. Lerobbant az autó, ezért az internetet választottam. Hova rejtetted a lányt? Ez nem indok! Ez sem indok! Nem látok ebbe a kurva maszkba! Igen? Hallgatom! Hozz fel valamit a mentségedre, míg oda nem ér Robin. Valószínűleg megint bement valami kávézóba. Megint el fog kisni. Kirúgom a francba! Ne röhög rajtam, asszony! Ilyen serious! Itt van előttem egy bűnöző, és kiröhögsz. Hát ez... Hogy Mizu? Ilyet kérdeznek érted Batman-től, hogy Mizu? Ha még ilyet kérdeznek. Semmi. Ismersz, dehogy ismersz, jó, még ismersz, Batman vagyok. De eddig nem tudtad, hogy Bruce Wayne vagyok. Ja, ezt nem kellett volna elmondani. Owen! Már megint ez a hülye Owen gyerek, ha nem igaz, asszony! Owen! Nem ilyen Owen, Bruce Wayne, bassza meg! Már azt sem érdekel, ha tudod ki vagyok! Bruce Wayne, bassza meg! Hello! Milyen hosszú ujjad van? Ez nálad a köszönés? Tudsz beszélni is, vagy csak az ujjadat mutogatod? Egyébként csak közlöm veled, még mielőtt elnyomsz, hogy itt vagyok kb. 10 perce, és szemetebbnél szemetebb emberekkel találkozok. Annyit nem tudsz mondani, hogy hello, és már kapét nyomsz. Hol nőttél fel, kukucsimba? Olyan vagy, mint Owen, mert én vagyok Owen McKendry azért. Úgyhogy jó lenne, ha leiratkozol rólam, mert ha megtalállak véged. Tudod, kinek kap bezoly? Bruce Wayne, asszony! A Batmobilba, asszony!